elérkezett végre a várt új esztendő. Kívánom, hogy hozzon sok jót a jövendő. Kövér, tiszta búzát arasson a kasza, és minden magyarnak jól álljon a nyakkendője. Hazánk boldoguljon, virúi magyar népem! Székes fővárosunk épüljön ki szépen, terjedjen az elény, vessen ami durva, minden utca sarkon álljon egy-egy hirdetési oszlop kopasz koponyával, görnyedő derékkal, sok vén sportmen a testkultúráért él hal, ám de másnap masször dörzsöli az inát, így jár, aki nagyon szereti a baracklekvárt. Megáradt a Duna, nézni is rettentő, elveszett száz lélek, bedőlt sok háztető, még az öreg Gellért hegye is megingott, mert Kovács kapitány olyan nagyot füllentett. Az én kedves drága elemér barátom, reggel sokszor sápot s levert, amint látom. Kérdem tőle múltkor, miért vagy oly aszott? Bágyattam mondja, hogy egész éjjel fájt a foga. Május van, tavasz, a szerelem hónapja, az ébredő vénföld új ruháját kapja, ember is, állat is örül a tavasznak s lenn a Dunaparton, a kutyák is örülnek. Reng a búza kalász az alföldi rónán. Ott tarat egy legény, arra jön egy szép jány. Rákacsint a legény, leteszi a kaszát. Nadrágjába nyúl, és kiveszi a kaszakövet. Boldog új évet mindenkinek!